Sok szeretettel köszöntünk mindenkit ismét. Kicsit régen jelentkeztünk már videóval, de most nem kínai traktorral jelöltünk, hanem egy Belarus 320.4-es. Ez 2022-es példány. Rendkívül jó állapotúnak örvend, azt hiszem ilyen 250 üzemóra van benne. Nézzük meg közelebbről, hogy mit tud ez. Egyből az elenyényi, már látjuk, hogy összkerék meghajtás. Másik oldalon látjuk, hogy ez kompresszorral szerelt. Érdekesség a dolognak, hogy ezt nem biztos, hogy itt le tudjuk tekerni, de egy picit följebb mennyire látszódik, de hogy ez gyárilag Lombardini motorral szerelt, ami egyébként ennek az egyik nagy erőssége. Ezt, ha jól tudom, orosz motorra is szerelték, de a Lombardini motor ugye az, ki ért azért hozzá, az nem kell bemutatni, hogy mennyire takarékos, mennyire jó a fogyasztása, mennyire megbízható. Ilyen 5000 üzemórákat olvastam, hogy 5000 üzemóráig nem nagyon van vele probléma. Tehát pici fogyasztás, takarékos és nagyon hag. Nagyon jó pofa ez a tető egyébként, ez a nyitható tető, ez nekem baromira tetszik. Önsúlyban ezek ilyen 1800-1900 kilók. Hát itt van a 6 bordás TLT-je. Hátsó hidraulikája azt hiszem, hogy ilyen 600 kg-ot emel. Légfék kivezetés, ugye itt van a csont. 20 literes az üzemanyag tartálya, amivel szerintem gond nélkül egy 8-10 órahosszás műszakot el tudsz végezni. Azt úgy számoltam egyébként, ilyen 2-2,5 liter óránként a fogyasztása, úgyhogy nagyon-nagyon alacsony fogyasztás mellett lehet vele dolgozni. Ha belsejébe betekintünk, innen tekintsünk bele, mert innen fogunk látni pár dolgot. Nagyon kényelmes ez az ülés, ez egy robózott ülés benne. Orbit kormányzás. Itt a jobb oldalon a narancssárga kar, az a kézigáz. Mellette ott fölül az a 4 fokozatú váltó, lent pedig itt a csoportváltója. A csoportváltójáról annyit kell tudni, hogy van egy lassú és egy gyors benne, valamint a hátramenet. Azt az összes sebességet ugye tudod 4 fokozatba tenni, és itt az összes fokozatot, hogy a lent található felezőváltóval még le is tudod felezni. Tehát ez azt jelenti, hogy így 16 sebességünk van előre, és 8 sebességünk van hátra, ami azt eredményezi, hogy nagyon pici sebességgel tudunk haladni. Itt van egy táblája, egy oldalt, itt a megfelelő beállítással 1 km/h a legkisebb sebességünk. Itt, amit én látok, hogy 25,4 km/h a legmagasabb. Egyébként az érdekes, mert szerintem ez megtévesztő, mert én mentem vele 29-et, úgyhogy szerintem egy picit ez téveszt, de rendkívül
sok a variálhatósági lehetőség. És ez nagyon-nagyon jó dolog szerintem. Ugye légfék van rajta. Itt oldalt látjuk a hátsó hidrolika kivezetéseknek a karjait. Középen ott van neki a fordulatszámmérője, ahol mutatja az üzemórát is. Beleugrok, el is indítjuk. Ez gyakorlatilag úgy működik. Kuplunk be. Ezt a kart föl kell ide húzni. Na most lehet, hogy nem fogom tudni ezt megcsinálni, csak a lábammal. És kigyullad. De és szépen pöttyög a gép. Vannak visszajelzők, látszik, hogy alap húzva a kézifék. Itt mutatná egyébként, hogy az olajnyomásra probléma lenne. Ez itt a üzemanyag visszajelző. És jelen pillanatban 53 üzemórát mutat. Ez azért van egyébként, mert 6 üzemóránál valami folytán a 190 üzemóránál valamiért 6 üzemórára visszaállt az üzemórája, és azóta használták ezt egy 40, pontosan 47 üzemórát, tehát durván 250 üzemóra lehet a gépbe, de hát gyönyörű szép állapotban van, tehát itt azért meg lehet nézni, ott vagyok én is. A gazda elmondása szerint ez frissen le van szervizelve. Új levegőszűrő, új olajszűrő, gázolajszűrő. Az az érdekesség egyébként a dolognak, hogy a fekete részek, ezek olyan, mint hogyha most festették volna őket egyébként. Jó, nyilván nem is régi a gép, de mint a vatta új lenne. A videón nem tudom mennyire látszódik, a piros részek egy picit megszívta őket a nap, de egyébként nincs így szétrepedezve, meg ilyesmi, de érdekes, hogy a fekete részek azok hibátlanok, meg itt a sárvédők is hibátlanok. Alja hibátlan, gyönyörű, szép. Be is lehetett nézni alá egyébként. Mit látunk? Igazából látjuk, hogy a gép gyakorlatilag tényleg úgy új. Úgyhogy aki ilyet szeretne vásárolni, az egy ilyen géppel biztos nem jár rosszul. Itt van egy információja, ez a Kiskopárd Gépker Kft-től lett vásárolva. Annyit kell tudni róluk egyébként, hogy már nem forgalmazzák. Fölhívtam őket, és azt az információt adták, hogy Magyarországon egyetlen egy cég forgalmazza most ezt. És azokat is felhívtam. Van is nekik egyébként raktárkészleten. De azt mondták, hogy ennek a bruttó ára most jelen pillanatban 10.900.000 forint forgalomba helyezve. Hát mondjuk majdnem hanyat dobtam tőle magam. De a mostani gazdája ezért csupán 6,5 millió forintot kér. Tehát durván egy 60%-os ár egy új gépért. Szerintem hibátlan vétel, hogyha valaki ilyet szeretne.
szép állapotú. Hát köszönöm szépen, hogy végighallgatotok. Sziasztok!